hamar fogta ezt? Nem tudom. Figyelj, megnézzük. Ilyen, és akkor úgyis szét lesz széve, úgyhogy tök Ja. mindegy. Jött bele. Megvan. Valami tüskja, nem! Fogják meg, én oda megyek. Fogd a panelt, már nagyon jó. A belseje átig el a rugónál. A belseje átig el a rugónál. Honnan? A rohadt vele! Innentől vele még! El fog törni. Mi áll meg? Nem áll meg. Megnyomnak a meg. Vége. Kábel. Tamás a kábel!